A mai nap eljöttem egy Indigo Park nevű játékkal. Ez egy horror játék, és nagyon sokat nem tudok róla, az elejét egy picit játszottam, de itt lennék ezzel is a mai videóban, ebből ezzel fogok játszani. Szóval kezdjük is. Majd ez a mosómedve, ez nem tetszik. For all who journey to this newfound paradise, we welcome you. Indigo Park offers a slice of the American dream to call your own. In this place, echoes of days gone are brought back to life as a new generation captures a glimpse of the exciting potential of tomorrow. Indigo Park pays homage to the values, dreams, and unwavering truth that gave rise to our great nation. Here you embark on the journey of a lifetime, a place of creativity, joy, where your dreams nem biztos, hogy lesznek a gameplayek az fordítás. De nem biztos. Toldai egy madárnak, chapter 1. Na, itt is lennénk. Nem olyan lesz a gameplay-en, mint másoknak, de azért ezek olyanok lesznek. Nagyjából, az ilyen cuccok. Milyen, hogy a textúrákat feltoltam maxra, vagy különben ezek, meg az ott elmosódott lenne. Szóval, ja. Amúgy ott is van egy ilyen plüss. Amúgy az előbb felszedtem egy ilyen plüst, és nem olvastam el pontosan mit azt. Found collectible, hogy megtaláltál egy összeszedhető tárgyat, és hogy és hogy menjek valami információs kioszthoz, hogy még többet tudjak meg ezekről. Hogy ezekon elfigyelnek. Szia! Hi there, and welcome to Indigo Park! The world's most innovative and engaging family fun experience! Jump into the world of your favorite character. Wait! You're our first guest in 2,920 days, 4 hours, 23 minutes, and 38 seconds. Congratulations! I'm Rambly the raccoon, and it's my job to make sure your experience here at Indigo Park is the most fun it can be. Just hop on over to the registration center to your left, where our friendly assistant will help you begin your adventure in the park. Hi, I'm Rambly the raccoon, and it's my job to make sure your experience here at Indigo Park is registered. Let me just get a good look at you. I don't seem to have your face in our guest list. Is this your first time here at the park, or did you just get plastic surgery? No worries, it's Rambly Tuesday, so you qualify for a big discount on your visit. Just follow me to the main gate. Ooh, I can't wait for you to see everything Indigo Park has to offer! Hát cuki amúgy. Tök cuki ez a mosómedve. Hogyha az. Ja, de az. Hülye vagyok, az előbb mondtál itt a nagy tévén. Na akkor elvileg nekünk most el kéne mennünk a bejárathoz.
Hola! The gate is open! Head on into the entryway! Hold on. My mistake. The gate is not open. There seems to be an error message being sent from the gate's power unit. Lucky you! You get to be the first person to try our Turn on the Generator mini-rambly venture. Have fun! Na, köszönöm szépen. Ja, egy picit még így is vannak olyan helyek, ahol szaggat. De én már szerintem egy fakkal jobb. Ja, amúgy igen, én az ajtónak a kinyitásáig. Indigo Violet Compact Power Generator. But it seems to be inoperable. Looks like it's missing a piece. Can you find it? Nem mondtam semmit. És akkor mi? Ja, már hiányzik belőle az a sluk. Slak. Na. Akkor így. Most kell ezt meg. Jaj, ne lett világosabban. A játék ne csináld ezt. Legutóbb nem csináltam. Jó, mondjuk ezt lehet érezni, hogy Curse grafikán játszottam. Akkor nem világította így ki a szemet az egész. Okay, for real this time. Welcome to Indigo Park! Kösz. Oh, silly Rambly. Every guest needs a critter cuff. That will allow you access to reserved areas, charge payments to your room, and wear a critter cuff! I think there's some in the gift shop. Head in there and I'll get you set up. Lehet, hogy majd lesz olyan lopakodós jelenet, ahol nem szabadna, hogy hozzánk szóljon, és akkor ki kell tekerni a kameráknak a nyakát, ilyesmi. Here you go, buddy. Your very own critter cuff. A new way to interact with the park that also doubles as a pedometer, heart monitor, and mood ring. Data disclosure agreement included. Na, van mostantól egy karkötő. Uh-oh, the door mysteriously locked. Why not test out your band and save the day? Neki is van egy. Akkor meg nem jutott ki, te. Nézd. Ott a monitor, ott van a pitty. Ja, hogy ebbe kell? Én azt hittem, hogy ebbe az ajtóba kell belemenni. Eléggé ajtó mérete van most. Nézzétek már akkora, mint én. Hooray! Great work, buddy! Now try entering the park, and we can start our Indigo adventure! Biztos. Rendel ez a majd. De én most már rendel vagyok, nem gás? Ugye? Reméljük. Mi? De... Na. Visszatértem, gyorsan ellenőriztem, hogy jó a hang, meg a stb. Kamerákon figyel ez a hülye. Jó, de legalább nem tekerik ki a nyakát. Van egy pár jó minőségű játék, ahogy kitekeri a nyakát. De azért ez egy picit beteg, nem gondoljátok? Szóval, hogy... Most így... Oké, ez biztos valamilyen referencia, vagy valami utalás. Szóval, hogy... Remélem azért nem fogsz mozogni. Elnézek azt. Vagy ott egyáltalán ő figyelt engem? Az mi? Ugye ez nem egy automata. Egy textúrátlan automata. De most miért? Most miért? Ugye nem szorultam be. Jó, nem. Jó, oké. Akkor majd nyugodtan. Nézzétek meg, milyen ötletes kis logójuk a jobbról. Láthattak egy pár cuccot, azt Indigo Park. Úgy. Nézzétek! Amúgy ezeket annyira jól kidolgozták. És amúgy ez a játék, ez ingyenes. Steamen bárki le tudja tölteni.
Csak be kell azt írni ugye keresőbe, hogy Indigo Park, azt ott van. Nem foglal túl sokat, de ezek az attrakciók, ahova el lehet menni. Roofoot Races. Come join Mully Macabre Roofoot Races. Nem megy az angol. Minek érzem magamat? Mi vagyok? Minek születtem? Kigyúrt bicepszek miatt férfi, de ott világított valami. Ja, az csak az én világítás. Na, a kigyúrt bicepszek miatt férfi, de halljátok a futáshangomat? Topogok. Szóval, hogy emiatt nőmi a magas sarkúba vagyok biztos. Hát nem tudom, először megnézzük a nőit. Mindig kíváncsi voltam, hogy ez hogy néz ki. Hát ja, valami hasonlóra számítottam. Az ott mi? Jaj. Ja. Nem tudom. Hát jó, figyelj. Biztos valaki tanulmányozta 5 éven keresztül nőket, hogy meg tudja mondani, hogy hogyan működnek. Fú, eskügyem, már el fogom felejteni. Na de az a lényeg, hogy tök mindig. Jó, nem azért jöttünk ide, hogy hibákat keressünk, mondjuk. That's okay. Pardon our dust, buddy. Looks like the park is going through some renovations. For the inconvenience, your Rambly Tuesday discount will be 3% off. Why not celebrate this great deal with a ride on my railroad? To test your sleuthing skills, I'll let you find this one all by yourself. Hogyha pofáznak játékon belül, akkor én nem fogok. Hát megpróbálom magamat ehhez tartani. Na. Jó, szóval, hogy erre. Your facial data suggests you may be a bit older than the target audience for this ride, but it's one of my favorites. Do you know why Rambly the raccoon loves Rambly's Railroad? Because I like trains. Én ezt nem fogom erőltetni. Ott figyelsz engem, azt ott tudtad, hogy hol vagyok. Szó szerint ismeretlenné teszik. Megsötétülünk. Ja, töltőképernyő, jó. Jó, az mennyire banger már. Ez amúgy mennyire jó már. Welcome to Rambly's Railroad. I'm Conductor Rambly. Oh look, it's Molly McCaw! It's Molly McCaw, the greatest pilot you ever saw! You sure are, Moll. Why, you only crashed into 6 bars this week! I'm not crashing, Rambly, I'm barnstorming! What's barnstorming? It's crashing with style. It barely hurts at all. Say, those young adventurers you got along with you look like great pilots. Why not try your hand at flying in my ride? Rooftop races! Admission included with the critter cop. Mint a játékhoz fényerő, az van, ahogy látjátok. Oh, Finley! Come on out and greet the people! Hi, Rambly. Why the long face and body? You've known me for 100 years, Rambly. I'm always long, because I'm always longing for a new seashell for my collection. Oh, Finley, you should come out of your shell. How about you come into it instead? My ride, Oceanic Odyssey, will teach you all about the wonders down under the deep blue sea. It's as blue as me.
ez elkezdik hívni. I hope you'll visit. Nyugulni. Oceanic Odyssey currently closed for repairs. Hogy? Meg kéne javítani. Itt is ilyen slukokat kell keresni? Mindenkit level. Néha egy-két kortyot lenyomortolok. Azért ne ingyen. Hater Lloyd. Do not shame me with that common folk name! I am the proud, the prestigious, the professional Lloydford L. Lion, actor extraordinaire! Great act, Lloyd. Of course it was! I'm the real... No. So, what do you think? Pretty fun, right? Now you know all about my friends and Lloyd. So, where do you want to go? Na. Itt vannak ilyen sapkák. Jó, na. Whoa. Hey, buddy, come over here. Da? Éppen, hogy észrevettelek. This here's an information kiosk. If there's anything around the park you want to ask me about, just stop by here and I'll ramble on about it. Úgy meg tudjuk kérdezni a hülyeséget. Út közben. Úgy biztos, hogy elhagytam már valamit. Vagy. Igen. 40 perc. Na. Bejöttem vendégelni. Hello. Én azon pedig nem akart szinte semmit se változni. Egy ilyen kis kafetéria. Pont ez volt a céljuk ezzel. Meg hogy honnan van neki. Wow, look at that! You're at Jetstream Junction! Oops! Looks like Jetstream Junction's being tuned up! Last I checked, there's a security office in the back of the theater. Maybe a friendly wrangler can help you get in! Nem lehet, hogy bontás alatt van ez a szar. De... lehet tudom. Ez furcsa. Itt volt valami oroszlán? Ja, mondjuk a L-Lion az egy oroszlán volt, szóval... Itt volt egy oroszlán, aki itt aludt, eléggé termetes, egy... hagyjuk. Ez az én hibám, szalagékem. Hey buddy, I've got eyes all over the park, but I can't see anything behind the stage. If you're going back there, be careful. Your Kritikov is not yet able to resuscitate you. Tényleg. Hát szerintem se, azért egy ilyen pici szarban csak nem tudsz egy újraélesztő rendszert rakni. Nem interaktál. Ez itt mi? Ó, ez ez az intróba a zene, ahol, és hát a cutscene-ben. Ott a legelején, ebből a zenéből volt egy nagyon pici. Ami banger. Jó. Nagyon megy. Na. Hát. Ennyi. Ó, ezeknek a székeknek... Wow!
Ez a szék, ez mit megy? Elszublimáltattam. Nem itt van. Ja, menjünk tovább, hagyjuk ezt. Szia! Te látsz engem, ugye? Te arra mentél, arra fogok menni, jó? Az úgy meg egy... Oh. Kulcsot nem meglátni. Hallom. Ez itt egy jackpot fél, hogy ő csak erre felé tud így meglátni, szóval hogy én ott meglátom, akkor én ezt ki fogom látni. Észrevett? Én nekem ez safe. Én nekem ez biztonságot jelent. Felülről, oldalról, mindenhonnan védve vagyok. Csak két oldalról tud támadni. Fel vagyok. Innen kisprinteltek, ott van előttem. Kijárat. Mit horgol? Hallom, hogy ott horkol. Nem tetszik neki a sípolás? Nem akarsz nekem semmit sem mondani. Ja, mondjuk nem látsz te. Haló, valahol látsz. Légy mondja valamit. Én sprintelek kifele. Az oroszlánig meg le kellett volna ízelnem. Menjünk ki. Az. Na. Ide bent vagyunk. Say, why don't you check out Molly's Rooftop Races? It's not far from here, and it's a great warm-up before we get into the bigger rides. Just take it up at Molly's landing pad. Még egy. Azt hittem, hogy leugrunk a voidba. Ezzel megyünk tovább? Jó, let's go. Trüpp. Az ott egy működő árkád. Patiently. Nem tudok maradni.
basszal, hanem érzi. Úgy vesztünk el egy kisebbé. Jött meg vagytok? Jól csináljátok? Ugye... Jó. Figyelj. Én azt hittem, hogy ez valami Mario-s. Meg nem voltak emberek. What happened? Tudtam, hogy találsz előtt. Engedd el. Aztán tudtam lefordítani. Mit csináltál vele? Így, hogy most nincsen meg ez a barátságot, hogy fog téged darabni. Jól fordítom. Boss? Öregen a picsának. Erre jön. Biztos. Nem lehet gólni, oké. Hát elvileg nekünk erre kellett. Erre kell menni. Roofot, aha. Csak azért, mert messziről láttam a Roofot Races feliratot. Oh no! This is horrible! Looks like Molly crashed into the right again. Don't worry though, your pal Rambly has the repairman on speed dial. Elkezdtem csúszni. Kit hívunk? We're sorry. The number you have dialed has been disconnected or is no longer in service. Please check the number and dial again. Say, why don't you check out Molly's landing pad? It's not far from here, and it's a great cool down after that exhilarating ride. Just take a down from Molly's rooftop races. Nekem jó. Na de ott volt egy ilyen része, ott. Figyelj, valami pofámba ugrik, akkor majd sikítok, addig nincs semmi értelme. Jó, most itt föl van, jó. De hogy ide föl minek jönnél leülni, hogyha nincs egy buffé? Pudli! Aj, azt hittem, hogy ott le lehet ugrani. Bemegyünk a nagy kapun. Jó. Amúgy ez nagyon realisztikus. Kb. Amúgy hasonlóan néznek ki a Tatsuki. Hát egyen meg a szívét, hát nézzétek meg. Amúgy kb. A igaziak is hasonlóan vannak megcsinálva.
haló. Ez nekem valamiért nem tetszik. Go. Mert nem megyünk be oda. Szia. Nem tudni. Sárga kör. Aha. Sárga kör. Ez halálnak számít. Be volt akadva a széke, hogy futni kell hozzá. Piros csillag? Jó. Itt valami só, nem az csak a tükröződés. Az első van, jó. Szóval... Fú, de nagyon nem szeretem ezt. Ezt csinálunk. Ez itt kör. Az ott háromszög, szóval ez úgy jó. És ez itt csillag. Hát... üldözés vagy nem üldözés. Fölmegyek ide. Ennek a szobának aztán nagyon sok értelme van, és szeretné. Hogy nincsen semmi értelme. Azt hittem, hogy ez valami collectible-t nyit. De nem. Azt nyitotta ki. Felment. Merre megyek? Menjél már! Hallod, megállsz, én kinyílak. Ó, ott jön. Lehet, hogy hát lesz a meg. Akkor nem megyünk fel, nekem jó. Menjünk valamára föl. Fél, még nem fog felülni az a Ritó bácsi. Menjünk már. Azért ó, de ügyes vagyok. Ez nem úgy jó. Hallom, hogy dobok nem. Csak ne akadjak meg bamszakba. Ah, there you are, buddy. Wait, hold on. This won't step over here. Come on in, new step. Akkor nyisd ki, vagy valamit csinálj.
Welcome to the Rambley's Wranglers registered room. Here we have plenty of amenities and... Okay. I can see in your facial tracking that you're scared, angry, upset. Oh. Transparency is an important part of our policy here at Indigo Park, so... I need to be honest about something. The park has been inactive for years. Employees stopped showing up, guests too. The mascots are... I just was so excited to see a visitor, and I wanted to be sure you were given the best experience possible. But I was confined to the entrance for so long, I didn't realize just how much disrepair the park has fallen into. Wasting all of your fun time. Sorry for the inconvenience. But, I have an idea. I have access to the repair documentation in my database. I just can't execute most tasks without authorization from a human user. You must have come here because the park matters to you too, right? Would you be willing to help me restore the park? I can see in your facial tracking data that you aren't opposed to this. Ooh, I'm so excited. Let's get this place back in business. Okay, welcome to the crew, Rookie Wrangler. Registered. Your first official job as one of Rambley's Wranglers, registered, is to get out of the Rambley's Wranglers, registered, room. Head left towards the Rookie Wrangler, registered, security room to set yourself free. Phew, kind of exhausting to say that whole spiel, but Rambley's Wranglers, registered, is a registered trademark. That expired yesterday. Akkor be kell lopni mindent. That Rambley's Wranglers room is only accessible by Royal Wranglers. Maybe one day you'll grow up big and strong enough to enter it. But for now, don't. Találtam valamit. Jó, hát... Jó. Remélem azért ő is fog nekünk segíteni, mert az előbb elmondta, hogy egyszer jöttek, aztán meg nem jöttek. Az én szememből ez az, hogy hát így járta. No, normálisan megvilágított hely. Kettőt nem találtam meg. Szomorú. I don't get why we even have those. And why do they only make one of Lloyd? Is it because he's the loudest? I can be loud too! Where's my limited edition throwback plush? Where's Molly's? Where's Finley's? Give this mistake to a child and they'll cry. I got this! I know the commercial by heart! Wow! It's the unlimited edition Rambley the Raccoon Raction figure! Push him down and he jumps! Push him up and he doesn't! Only $19.99 at your favorite toy store! Hey buddy, did you dig that out of the lost and found? Or was it in the trash? No surprise, I guess, that our park would dispose of a non-Indigo brand toy. I suppose he'd make playtime special for a child with poor taste, though. Whoa, where'd you get that? Brambleberries are my favorite! Oh, if only I could jump out of the screen to take a big bite. Don't eat it! Maybe I'll be able to one day! Ooh, that's a Rambley cup. Nothing beats the taste of fresh Rambleberry juice drunk directly out of my plastic, lifeless head. Whoa, where'd you find that? I've never seen anyone wearing one. Pretty snazzy. Ooh, looks like there's an audio recording tag with costume in my database I've never noticed before. Let's listen! Hey Jackson, you hear about the new mascots? Yeah, think it'll put us out of a job? I think so. Old sport. And right after we got this damn raccoon costume. Man, screw this place. I said we get our asses out of here and go straight to Vegas. Aw, come on! They didn't even document the Indigo inventory ID for the costume! I was really looking forward to that. What a useless recording. Deleted. Wow, is that a limited edition gold Rambley plush? Parents were fighting tooth and nail for those things when they came out. Seriously, our employees had to clean up so many stray teeth and nails. Hard to believe there was all that demand for a regular Rambley plush we just blasted with gold spray paint. Ooh,
you found my buddy Finley. You know, he's really shy. Like, too shy. Like, obnoxiously shy. But he's got a good heart. I hope you get to meet him someday. Ew, Lloyd. Ew, Lloyd. Ew, Lloyd. Azért. Congratulations! You found me! Don't I look adorable? That's nice. I don't get why we even have those. And why do they only make one of Lloyd? Is it because he's the loudest? I can be loud too! Where's my limited edition throwback plush? Where's Molly's? Where's Finley's? Give this mistake to a child and they'll cry. Hát jó. Na, menjünk tovább. Let's go. Óceánodös. Wow! You made it to Oceanic Odyssey! You're doing a great job, Rookie Wrangler! Rakjatok, ó. You'll find a potpourri of porpoises, pickerels, and perches as far as the eye can see. Please don't tap the glass. Never really know what Bajok nincsen szeme, jó! Kivittük. Hey, buddy! You okay? You look kind of tired. Do you need a moment? Don't worry, it's fine. I don't blame you for taking a rest after all that. Heck, I could go for a nice, relaxing defragmentation myself. But before you settle down, you up for a little survey to help us improve the park? Thanks for visiting Indigo Park. Hope all your dreams came true. If you've got some time and you're up for a lark, stick around for the Rambly review. I'm here to offer my best to each valuable guest I assist. And lots of happy feedback ensures I get to exist. Let's try it. Were you satisfied with the rides? Yes or no? Were you satisfied with your guide? I sure hope so. Do you plan to come back? Will I see you again? Did your experience convince you to tell a friend about us? Did I earn your trust? At Indigo Park, there is a stark contrast to everything I know this place should be. But out of the dark, you've given a spark of sunshine to this kingdom's faithful devotee. At Indigo Park, more than my remarks are mysteries. Even I don't know what we might find. But fight through the dark, and I'll be your spark of sunshine to get you out of any bind. That is, if you want to keep going. Oh, idea! I know all of this isn't fair to you. It's an awful lot to ask. But here comes Rambly Review Part 2 to sell you on our task. I'm here to view and assess each valuable guest as I learn. And lots of happy feedback ensures you're gonna return. I'm so happy you rode a ride and saw the show. I'm so happy to be your guide. More than you know. So come back anytime. I'd love to see you again. In all my thousands of days, I've never had a friend like you. At least I hope I do. At Indigo Park, there is a stark contrast to everything I know this place should be. But out of the dark, you've given a spark of sunshine to this kingdom's faithful devotee. At Indigo Park, more than my remarks are mysteries. Even I don't know what we might find. But fight through the dark, and I'll be your spark of sunshine to get you out of any bind. Till all my old friends are united again, and I won't feel so left behind. Okay, I'll let you go. See you next time, buddy. Please? Na, hogy az nagyon ötletes, hogy az volt a szövegben, hogy vegyük meg a második résznél, hogy gondolom egy random palinak nincsen meg arra a büdzséje, hogy fenntartson egy ilyen minőségű játékot.
Jó egy játék volt. Na, de itt az ideje, hogy elköszönjünk egymástól. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok erre a videómra is, és sziasztok!